Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az ikerlángoknál, mit lehet róluk tudni, hogy vannak ők, milyen a kapcsolódásuk ebben a nagy zűrzavarban, amit most az energiák művelnek velünk, ők hogyan élik meg. Az én olvasatomban az ikerláng kapcsolódás mindig kizárólag csak is egy férfi és egy nő kapcsolódása, és nem kifejezetten párkapcsolati céllal találkoznak ők, és nagyon minimális az esélye, hogy ebből valaha párkapcsolat lesz, mert olyan nagyon nagy feladatokat kell, önismereti és feladatokat kell megugraniuk, és olyan tudatszintváltozáson kell keresztül menniük, ami a mai társadalomban hát nagyon nehéz, főleg azért, mert az ismeretek zavara, vagyis annyi ismeret van, és ennek a különválogatása az plusz egy nehezítés, talán inkább így mondom. Úgyhogy ezért különösen nehéz, hogy ebből párkapcsolat legyen, viszont ha lesz, akkor nagyon-nagyon-nagyon jó lesz. És én nekem az a megérzésem, vagy én úgy gondolom, hogy kifejezetten az a cél, az én célom is, hogy ezek mégiscsak összejöjjenek. Azért csinálok ilyen videókat, ahol nem az a legfőbb szándék, hogy jósolgassunk előre-hátra, hanem hogy megértsük, illetve azokkal, amiket elmondok, azok által valamiféle másfajta megvilágításba helyezzem az eddigi dolgokat. Úgyhogy megnézzük most akkor, hogy mi a helyzet ezzel az ikerlánggal, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi kapcsolatukról, mi van az ő kapcsolatukban most, mit tudhatunk meg. Úgy tűnik, hogy az egyik őjük párkapcsolatban van mindenképpen, és ott lehet szó arról, hogy éppen a párkapcsolat nehézségeit élik meg. De az is lehetséges másik verzióként, hogy ez a kapcsolat van így szétesőben. És a szétesést oka pontosan az, amit az előbb mondtam, hogy nagyon-nagyon sok feladatot kell megoldaniuk, mondjuk így életfeladatot, sorsfeladatot. Ők nem az átlag embereknek mondjuk így 2-3 életfeladatuk van, az ikerlángoknak mondjuk 20. Körülbelül ilyen nagyságrendet tudok mondani, hogy nekik ilyen nagyon nagy a különbség, és onnantól kezdve, hogy ők találkoznak és aktiválódik ez a kapcsolódás, onnantól kezdve muszáj beleállniuk ebbe a feladatba, és itt is középen a halállapja jelenik meg, vagyis hogy a hatalmas átalakulás. Ez itt nem biztos, hogy azt jelenti, illetve biztosan nem azt jelenti, hogy ez a kapcsolat végérvényesen megszakad. Azt jelenti, hogy nagy átalakuláson megy keresztül, ami ideiglenes szakítást, ideiglenes távollevést jelent, de maga a két ember végérvényesen nem tud egymástól elválni. Ennek az alapvető oka az, hogy ők ikerlángok, és annak maga a fogalom, amit ez jelent, amiből ahogyan ez létrejött, ez a kizáró ok, hogy ők nem tudnak végérvényesen eltávolodni egymástól. Viszont jelenleg a korábbiakhoz képest úgy élik meg a kapcsolatukat, hogy az most nagyon, nagyon nem jól működik. Nagyon sok problémával, nehézséggel küzd, akár anyagi veszteségeket is megélnek, de azt tudni kell mindig, hogy az anyagi veszteségek mindig akkor érkeznek, amikor mi az életfeladatunkkal, sorsfeladatainkkal szembe megyünk, amikor nem akarunk beleállni. És nagyon sokszor hallom azt is, hogy az ösztönből, meg hát én szívből cselekszem. Na most az élet és sorsfeladatok, és különösen az ikerlángoknál
az azt jelenti, hogy azzal szemben kell tennünk. Azokat, ami ösztönből jön, azokat kell nem legyőzni, hanem meghaladni. Úgy, hogy felhasználom mindazt, ami ösztönből jön, de azzal, hát asztrológiában azzal ellentétes jegyben lévő feladatot, vagy jegynek megfelelő feladatot, viselkedési módot kell fölvenni. Például egy oroszlán jeggyel szemben a vízöntő jegye van, és az oroszlán ő az, akinek az önértékelése pozitív értelemben a helyén van, aki mindig másokra támaszkodik, mert ő ugye a király, vagy a királynő alapvetően, viszont a vízöntő jegy meg az egy vagyok a sok közül elvén működik. Nem az egyenlőség, ahogy itt meg a szabadság, meg a testvériség, tehát ez egy ilyen, ez nagyon-nagyon alacsony szintű megélése, hanem az, hogy egy vagyok a sokból. És itt ez a lényeg, hogy nem vagyok se több, se kevesebb, hanem csak egy vagyok közülük, és mindenkit egyformán szeretek, tisztelek. És ehhez rengeteg tudás társul, hogy én ezt úgy élem meg az életet, hogy én egy vagyok a sokból. Azért részletezem például ezt a vízöntő feladatot, mert a magyar népnek pontosan ugyanez lenne a feladata 1989 óta, ugyanezzel a nehézséggel küzd, hogy mindenki különleges akar lenni, és nem csak egy a sokból, és attól még ő lehet különleges, csak pontosan ilyen nézőpontváltásra van szükség, mint amit én itt a kirakásban is próbálok megmutatni, hogy nem vagyok attól se kevesebb, se több, hogyha én egy vagyok a sokból. És itt nekik, például az ikerlángoknak biztos, hogy ez egy nagyon nehéz feladat, ennek a megtanulása, úgy, hogy közben valószínűleg az egyik őjük legalább küzd azzal az energiával, hogy az érzéseit nem tudja kimutatni, nem tudja megélni, nem tudja áramoltatni oda-vissza, nem tudja befogadni a valódi érzéseket, és ez ugye ez is vízöntőjegy, tehát hogy ilyen nagyon komplex ennek az ikerláng kapcsolódásnak a megoldása, és csak egyesével lehet haladni, tehát hogy mindig egyet-egyet megoldunk, és utána azt beleillesztjük a többibe, mert van egy nagy, és van mellette sok. Szóval ők jelenleg úgy működnek, úgy fejlődnek, hogy a középpontban ez a nagy átalakulás van, és pont ezt mondtam az elején, hogy ami most energiák vannak, az ezt támasztják alá, ezt segítik, csak hogy felismerjük-e és tudunk-e vele élni, na hát az egyáltalán nem biztos, mert nagyon sokszor szembe megyünk, az egónk, amit itt egónak nevezünk, vagy neveznek, az homlok egyenes mást sugall nekünk, és annak inkább hiszünk, hiszen vele élünk, amióta csak megszülettünk, és az ikerláng feladat, az ikerláng kapcsolódás előbbre jutása pedig akkor lehetséges, hogyha ennek a bennünk lévő egót meg tudjuk szelídíteni, és tudunk vele együtt működni. Megnézzük itt a halált, hogy milyen átalakulásról lehet itt szó. Mi ez az átalakulás? Hát itt lehetséges a függőségektől való megszabadulás is. Lehetséges az is, hogy itt mélyen a lélekben ott van azok a szokások, ott van azok a korlátok, nem is ki akartam mondani, de nem is jut eszembe, amiket szoktak használni, kifejezéseket, hogy azokat kell leváltanunk, és ez pontosan abba illik, amit az előbb is mondtam, hogy az oroszlán leszállós, tehát az, akinek például ezt kell változtatni, ő esetében ő nagyon szeret, ez az ösztönös viselkedése, hogy akkor mindig máshoz fordulok segítségért, majd mindig valaki segít,
vagy mindig valaki megoldja a problémámat, és ezzel szemben lévő vízöntőjegyben pedig azt mondom, hogy én is ott vagyok mindig másnak. Tehát nem azt mondom, hogy nem fordulhatok máshoz, hanem hozzám is fordulhatnak. Még az előző esetben ő nem segít. Tehát egy ilyen finomságokat kell, és ezt így mindenkinek egyedül kell megnézni, vagy meg ráérezni, hogy mi az, amit változtatni kell, és itt ilyen jellegű komfortzóna, ez a szó jutott az előbb eszembe, komfortzóna elhagyásról van szó, hogy olyan szokásokat kell fölvennünk, olyan megváltoztatnunk, amitől eleinte nagyon óckodunk, de erre szoktam javasolni, hogy csak egy pici lépést kell tennünk, és utána a többi majd akkor már jön. De ez olyan, mint hogy amit másikat is szoktam mondani, hogy kérni kell az égi segítséget, mert ők maguk nem avatkoznak be. Ha elkezdek csinálni valamit, akkor elkezdenek segíteni, és kérem, akkor elkezdenek segíteni. Ugye megint csak a segíts magadon, az Isten is megsegít magyar mondás, ez nagyon fontos, hogy ott legyen bennünk, mert az nem véletlenül vannak ezek a mondások, hanem pontosan az ilyen feladatok, hát akár mondhatjuk ikerláng feladat, de bárki másnak is ugyanilyen feladatai vannak. Ezek a feladatoknak a megoldása rejlik ezekben a mondásokban. Megnézzük még ezt a veszteséget, hogy mi az a veszteség itt. És mindezek dacára, hogy nincsenek együtt, és hogy mindezek dacára, hogy milyen folyamatok zajlanak külön-külön az életükben, mégis ott van az a szinte már beteges érzések, az a vonzalom, ami úgymond kiírthatatlanul ott van bennünk, hát, és ez szó szerint így is van. A veszteséget, a veszteségi élményt, érzést, ez okozza, hogy ott van az a mély érzés, és az egónk, a büszkeségünk, hát majd én megmondom, meg én velem ezt ne csinálja, szóval ezek a fajta gondolataink, ezek megakadályoznak bennünket, hogy pusztán érezzünk, hogy tisztán is, és ne törődjünk azzal, hogy mit akar az ego. Megnézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak nekik egymással kapcsolatosan. Milyen gondolatok vannak bennük egymással kapcsolatban, kettőt kérnék szépen, és először a férfi, hogyan mit gondol a nő iránt, mit gondol a férfi a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Úgy gondolom, hogy a férfi gondolataiban leginkább az szerepel, hogy merre viszem, mert úgy láttam a múltkor, hogy ahogy feltöltöm a YouTube-ra újabban, ottan kicsit másképp jelenik meg. Szóval, hogy a férfi gondolataiban az van, hogy ez egy égi találkozás volt a kettejüké. Hogy ők egymással találkoztak, azt valahogyan föntről irányították, és ezt ő még mind a mai napig így gondolja, függetlenül attól, hogy nem tudjuk még, hogy mi van még emögött, de meg is kérdezzük, hogy mi van emögött, miért gondolja ő, hogy ez égi irányítás volt. Lehetséges, hogy olyan mély vágyakat él meg, így a női lélek ikerlánggal kapcsolatosan a lélek. Hát nem biztos, hogy a lélektársa, de lehet, hogy a lélektársa is, de
a női ikerlángjával kapcsolatosan, olyan nagyon mély ez a kapcsolódása, vagy az érzések, a vágyak, a remények, ami benne van, hogy ezt nem tudja, hát nem tudja másképp magyarázni, mert a hagyományos földi érzésekhez ez nem hasonlítható. Ugyanakkor lehetséges az is, hogy ő azóta úgy érzi, hogy amióta találkoztak, hogy azóta a sors bántja őt, a sors nehezítéseket görít az útjába, és azok a nehezítések akár olyanok is lehetnek, amivel ő nem bír egyelőre megbirkózni. Nem tudja, hogy hogyan tud ezeken felülemelkedni, és hát bizony, amikor nincs senki a környezetében, akivel ilyenről tudna beszélni, erről a különleges kapcsolódásról, amikor nem talál ide a videókhoz, nem talál olyat, hogy leírást, addig az ember mint egy őrült bolyong a világban, és egyszerűen nem tudja, hogy hol van, mit csinál. És igazából azért is van bennem ez a nagy bizalom az iránt, hogy itt mégiscsak úgy van tervezve az égi világ által, hogy minél több mindenki jöjjön létre, mert hogy most van lehetőség arra, hogy megtaláljuk azt, akinek valahogyan több tudása, vagy több elképzelése van arról, hogy mit lehet csinálni, és például én is, ahogy mondtam, hogy én azért csinálom ezeket a videókat, hogy olyan dolgokat mondjak el benne, ami valahogyan segít az érintetteknek másképp szemlélni az életüket. És mint ahogy mondom, sajnos azt is tapasztalom, hogy nagyon sokan megkeresnek engem, mert ide hozzám irányítják, és aztán a könnyebb utat választva elindulnak egy másik úton. Az a könnyebb út, az nem visz sehova, az a körbe-körbe járás útja. Muszáj olyan nehézségekkel szembenézni, ami tényleg nehéz. Muszáj olyan nehézségekkel szembenézni, hogy nem kommunikálok a másikkal, hogy megtanulom tiszteletben tartani a másik személyt, és azt, hogy ő nélkülem akarja, nem ő akarja, az égiek akarják, hogy teljesen külön, egymás nélkül, mindenféle napi szintű vagy heti szintű kommunikáció nélkül fejlődjön a két ember. És ez a mai kommunikáció dömpingre épülő világunkban nagyon-nagyon nehéz. Viszont amíg csak beszélünk, addig a belső fejlődésünk stagnál. És ezért van szükség arra, hogy nem beszélünk, hanem időről időre némaság van, és időről időre meg kell tapasztalnunk a befelé fordulást. És amikor nem ezt csináljuk, akkor jön az égi akarat, és elviszi tőlünk azt a személyt, akivel nekünk dolgunk van. Például úgy, hogy jön egy negyedik, bejön a kapcsolatba, és olyankor szokott az lenni, hogy akit mi ikerlángunknak vélünk, van egy társa, de még jön neki egy másik rajtunk kívül is, mert sok neki minden. És ezt nem akarjuk tudomásul venni, hogy sok. Megnézzük akkor, hogy a női részről mit tudhatunk meg. Hát ő úgy gondolja, hogy a férfi az nagyon magányos, hogy nagyon is fél változtatni az életén, illetve lehetséges, hogy féltékenység is van benne, néhány esetben előfordulhat az is. Elnézzük akkor, hogy erről mit tudhatunk meg. Hát a női ékenláng úgy gondolja, hogy a férfi jelenleg olyan nehézséget, tehát a komfortzónájának a megváltoztatásával összefüggő nehézségeket él meg,
és bizony ennek néha az az egyik megnyilvánulási módja, hogy anyagi nehézségekbe kapcsolódják. A vállalkozásnak nem jönnek bevételek, nem úgy alakulnak a dolgok, a munkahelyről elküldik az embert, nem kap másik munkát, és tehát itt mind a két, a félelmek is ezzel függnek össze, nagyon-nagyon kétségbe van már esve attól, hogy az anyagi világban az anyagi dolgai a női kellem szerint a férfinak már nagyon kétségbeejtőek, és tulajdonképpen ez megint egy tanítás az égérek részéről, hogy bennük kell bíznunk. És ezt, ha hiszitek, hanem ezt muszáj megtanulni, hogy mert keresztül addig vesznek el mindenféle lehetőséget, ameddig meg nem értjük azt, hogy csak az az égiekbe, a teremtőbe vetett hitünk az egyetlen, ami hoz majd bevételt. És ameddig oda nem jutunk el, addig veszik el a forrásokat, veszik el a lehetőségeket. És itt nagyon, a női részről nagyon azt érzem, hogy ő úgy gondolja, hogy a férfi ilyennel küzd most. Ettől a félelem, hogy nem lesz bevétel, hogy mi lesz, hogyan lesz. Ez a mi lesz, hogyan lesz, ez megint az egóhoz tartozik, és semmi köze a hitünkhöz. És ennek odáig kell elmennie, hogy tulajdonképpen mindenről is le tudjunk mondani, anélkül, hogy ezért bármilyen rossz érzés lenne bennünk. És ilyen gondolatai lehetnek a nőnek, bár nem tudja ezeket valószínűleg, amit most elmondtam, de azt látja, hogy a férfi szenved, nagyon szenved az anyagi világban tapasztalt dolgok miatt. Megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak bennük, mit éreznek egymás iránt, hogyan éreznek ők egymás iránt. Kettőt ismét, és a férfi hogyan érez a nő ékerláng iránt. Mit érez a férfi a nő iránt? És mit érez a nő a férfi iránt? Hát itt a férfi kétségbe van esve. Mind ahogy az előbb is láttuk ott már, hogy ő neki olyan szokásbeli változásokat kellene végrehajtani saját magában, de nem nagyon akaródzik neki, és akkor inkább azt a taktikát választják, nagyon sokan, kifejezetten a férfiak, de ugye a nők is, nem csak a férfiak, hogy háttérbe helyezik az érzéseket, ehelyett inkább nekiállnak és munkaterápiába fognak, rengeteget dolgoznak, és akkor így próbálják elnyomni az érzéseket. Mondjuk a nőknél ez úgy jelenik meg, hogy nekiállnak akár sportolni, ilyen eszeveszett módon, tehát úgy értem az eszeveszett módon, hogy tehát ilyen függőségé válik a sport, vagy valami teljesen más, amivel megpróbálják lekötni a figyelmüket, az idejüket, de ez sajnos éppen, hogy csak elnyújtja a fájdalmat, mert nem megoldást ad, csak időhúzást. Ez a szőnyeg alá söprésnek nevezett technika, amikor valami mással töltjük ki az időnket, ahelyett, hogy belső önvizsgálatot tartanánk, hogy miért van ez így, mivel nem akarok szembenézni, miért fáj ez ennyire, és ilyenek. Itt biztos, hogy nagy fájdalmat él meg így a férfi, és nem teszi fel ezeket a kérdéseket, hogy miért fáj ez ennyire, hogy hiányzik a női kelláng, miért fáj ez ennyire, amikor meg ott van a másik, ott meg nem fájt, vagy nem fáj az a másik dolog. Tehát, hogy mi a különbség, és akkor ezeket bizony ki kell elemezgetni. Megnézzük, hogy akkor mi van itt a háttérben, az érzések hátterében.
fél. Jaj, hát. Itt lehetséges az, hogy nem tudja, ugye megint csak kijönnek az anyagi problémák, az, hogy reménykedik egy váratlan pozitív fordulatban, viszont ott van a kétségbeesés hátterében az a fajta új jelenség, ahogy a nő megéli, új jelenségként, hogy lehet, hogy volt közöttük egy olyan beszélgetés, aminek a vége az nem jól alakult, és fél, hogy ez egy új szakaszt jelent, hogy ők nem beszélgetnek. És itt ilyen is lehet benne ebbe a kétségbe esett érzésben, hogy két oldalról is olyan dolgok történnek, amit ő nagyon nehezen él meg. És ha már itt ilyen szempontból nézzük, akkor nézhetjük úgy is, hogy ahogy az előbb is mondtam, hogy amikor egy igálán kapcsolódásban már elérkezik az idő, hogy lépjen, tovább lépjen, fejlődjön, akkor bizony az egyik oldalról jön az, hogy anyagi problémák, nem alakulnak jól a dolgok, mindenfélre sikerül, többek között a női kellánggal való kommunikáció is félrecsúszik, mert arra van szükség, hogy mindenki egyedül legyen, ne beszéljenek egymással, hanem befelé figyeljenek. Ne mással töltsék el az időt, hanem magukkal foglalkozzanak, mert ez az egyetlen kiút. Minden más az teljesen tévútra visz, és minden ebbe az irányba, az égiek mindent úgy intéznek, hogy ebbe az irányba tereljenek bennünket, aztán vagy észrevesszük, vagy nem, hát inkább nem, de most pontosan ezért mondom el, hogy ezt tapasztalom, hogy ezt ilyen nagyon, ahogy szoktam mondani, van humorérzékük, és mindent úgy intéznek, hogy egy idő után már ne tudjunk kibújni, azt mondhatjuk már, hogy elérkezik a torony állapot, olyan is van, amikor már túlfeszítjük a húrt. A női oldalról meg azt látjuk, hogy ő meg érzések, hát tömkelegét éli meg, ő nagyon is mélyen és nagyon pozitívan éli meg az életet. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg. Hát lehet, hogy ő benne nagyon sok érzés van, nagyon sok érzés kavarog, és sokat gondolkodik azon is, hogy mi az, amiben ő vágyik, mi az, amiben ő reménykedik. Viszont az is látszik, hogy ezzel saját magával is küzd. Tehát itt ezek a mély érzések tulajdonképpen ilyen felszínen lejátszódó dolgok, és valójában pedig a mélyben ez a küzdelem van, a belső küzdelem, önmarcangolás, akár azért is, hogy nincs találkozás, akár azért is, hogy miért jönnek a közbe akadályok, vagy lehet itt is az, hogy megjelenhet benne annak a más minőségű utórezgése, amit utoljára a másikkal beszéltek. Szóval, hogy ő benne is van ilyen, csak ő nem ennyire kétségbe esett, mint ahogy a férfi kellánk, hanem sokkal bizakodóbb, sokkal reménytelibb. És ez így van jól, ugyanis energetikailag ők össze vannak kötve, és ha a női kellánk bizakodó és reményteli, akkor az megy át a férfinak energetikai kapcsolódáson keresztül, és akkor ez fogja őket, vagy fogja a férfit is majd előbbre billenteni, és ezért lehet azt hallani, hogy a nőnek muszáj önmunkázni, muszáj egyedül emelkedni, és muszáj egyedül, úgyhogy nincs ott vele a férfi társa, mert ő a fejlődés, a kettejük fejlődésének a kulcsa.
és amíg ezt nem látja be, és nem dolgozik ezerrel azon, hogy ő mit csinál, és miért úgy csinálja, addig egy helyben topog maga a kapcsolódás is, és csak a szenvedést élik meg, miközben ez a kapcsolat tiszta örömteli és boldogságot ad, hogyha átbillen azon a kritikus ponton. Megnézzük, hogy mi várható a következő 1-2 hétben ebben a kapcsolatban. Lesz átbillenés ezen a kritikus ponton, vagy mi várható a férfi, illetve a női láng életében, a kapcsolatban, szóval bármi. Lássuk, mi várható a következő 1-2 hétben. Mi várható? Találkozásra való, a találkozásban való reménykedés, a kapcsolatban úgy látják, hogy nem működik, akár mindketten úgy életik meg, hogy a kapcsolat éppen most már a végét járja, és reménykednek, hogyha találkoznának, akkor ez föl lehetne éleszteni. Viszont én azt gondolom, hogy a felélesztéshez azoknak a lépéseknek, amiről az előbb beszéltem, hogy befelé kell menni, az egyetlen megoldása, az a megoldási kulcs, és ez a kapcsolat teljesen más fajta gondolkodást kíván, mint amit életünkben bármikor korábban megéltünk, különben nem jutunk előbbre. Megnézzük azért még, mi ez a betegség itt. Lehetséges, hogy valamelyikőjük, vagy mindkettőjüknek vannak olyan függőségeik, amelyek nehezítik magát a kapcsolat létrehozását, és itt a betegséget arra utal tulajdonképpen, hogy a kapcsolat is azért nincs túl jó állapotban, mert hogy ez a függőség, ez nagyon ott van a mindennapjaikban. Akár ez társfüggőség is lehet, de bármilyen más, ami például a szokásokhoz való merev ragaszkodás, a pénzhez való merev ragaszkodás, vagy az, hogy hát de én ennél a szintnél alább nem adom. Tehát, hogy ehhez való merev ragaszkodás, ez is egyfajta függőség, ami megakasztja a kapcsolatot. Viszont itt az is látszik, hogy nagyon sokat töprengenek rajta, vagy fognak töprengeni rajta, hogy hogyan lehetne megváltoztatni a dolgokat, a múltat, a jobb irányba terelni a dolgokat. Sajnos, mint az előbb is mondtam, csak a befelé mélyülésen keresztül vezet út. Megnézzük itt még, mi ez az özvegyasszony. Itt bizony lehet még egy olyan valaki is, aki belebeszél ebbe a kapcsolatba, úgy belebeszél ebbe a kapcsolatba, hogy hatása van egyik vagy másik oldalról, és ez nem feltétlenül nőt jelent, valaki olyan személyt, akinek hatása van erre a kapcsolatra, és olyan feladata van kifejezetten, mert itt van az égiek, ők adták neki ezt a feladatot, hogy kvázi mint egy nehezítés itt legyen benne, hogy ne legyen olyan könnyű meglépni azt a régi szokások elhagyását, vagy a kapcsolat elmélyülését, és bizony itt lehet ez egy olyan személy, aki, mint mondom, ő neki ez a karmikus feladat, ő ezt a karmikus feladatot kapta ebben a ikellán kapcsolódásban, hogy ő az, aki akadályozza, visszahúzza,
amikor már mennének előre, de még nincsenek meg energetikailag, nem érték el azt a szintet, amikor mehetnek egymás felé, akkor ő lesz az, aki visszahúz. És ez olyan nagyon szépen meg van komponálva ott fönt, ahogy én néhány ilyen kapcsolódásnak a dinamikájára, a dolgokra rálátok, hogy tökéletes, egész egyszerűen tökéletes, ahogy milyen alapossággal és részletességgel megvannak ezek az ikellán kapcsolódásoknak a fejlődési dinamikája meg van előre tervezve, és igen, meg van tervezve, bárki bármit mond, itt minden gramra meg van tervezve, és ahogy szoktam mondani, van az égieknek valami mérőkéje, amivel mérik, hogy mi milyen állapotban vagyunk, energiaszinten, tudatszinten, és hogy mit engedhetnek meg, illetve kell-e energia utánpótlás, akkor megengedik, akkor egyszerűen csak összejön a találkozás, és olyan módon, hogy húha, és aztán amikor meg, hát úgymond nem érdemeljük ki, akkor meg közben jön egy ilyen valaki, aki belebeszél és megakadályozza, mert akkor még éppen nem érdemeltük meg, mert az ő mérőkéjük nem azt mutatja. És bizony nincsen hova reklamálni, mert ez minden a láthatatlan világ sokkal fejlettebb lényei intézik, mint mi magunk vagyunk, de ha ügyesen csináljuk, akkor hamarosan ott találhatjuk mi is magunkat. Ez a célja egyik ellánkapcsolódásnak, hogy közösen jussunk oda, abba a szférába, ahol ezek a nagy dolgok történnek, és remélem, hogy ez elég biztató, és ebből már kis kóstolót kaphatunk itt a földi világban is, de mondom, hogy nem adják ingyen. Ennek a jelei mutatkoznak itt, hogy akár lehet előbbrelépés is, és én nagyon remélem, hogy lesz is, és minél több mindenkinek kívánom, hogy sikerüljön már magában rálátni egy-egy olyan dologra, hogy jaj, hát hogy viselkedtem, jaj, hát hogy csináltam, és akkor így nem kell tovább fokozni, hogy ilyen meg olyan voltam, csak azt, hogy viselkedtem, és akkor és azt kielemezni, hogy miért volt úgy, miért azt csináltam, miért másokkal, nem kifejezetten az ikerlánggal, mert ő a felismerést mutatja meg, hanem egy korábbi életszakaszunkban valaki mással. És így lehet ezeket a kapcsolatokat előbbre léptetni, közelebb jutni egymáshoz. Hát köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy megnézitek a videót, és kérlek írjátok meg a kommentben, hogy ez tud-e nektek segíteni, vagy mutat-e valami mást, amit úgy jobban megértitek ezáltal, amit elmondok. Hát remélem, hogy így van, mert én ezért csinálom. Úgyhogy köszönöm ezért a kommenteket, meg a lájkot, meg a feliratkozást, ha még nem vagytok feliratkozva, és egyénibe is tudtok jönni hozzám, hogyha ezzel kapcsolatosan bármi kérdésetek van, akkor tudtok egyéniben is keresni. Az e-mail címet megtaláljátok a leírásban is, meg az első kommentben is, és akkor rányírtok és tudunk erről beszélni, hogy ez hogyan van, meg kinél mint van. Úgyhogy rajta, bátran. És akkor személyesen is lehet találkozni. Megvolt a szombaton is a találkozó, és nagyon-nagyon jó volt. Bővül, mindig egy-egy fővel bővül a csapat, úgyhogy, de így is nagyon jól van, mert ugye nincs mindig mindenki ott, de jó hangulatban telnek ezek a beszélgetések, és pontosan ilyen dolgokról is beszélünk, és tesszük folyamatosan tisztába a helyére a dolgokat, mert hogy van 1000 dolog, amit még meg kell beszélni. No hát köszönöm, és akkor mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!